Hát tisztelt hölgyeim és uraim, egy nagyon intenzív, gyors, hatékony és eredményes tárgyalási fordulón vagyunk túl, és szeretném megköszönni a partnereinknek abban az együttműködés, hogy mindenki kompromisszumra készen, a nagy közös cél, a hitünk szerinti közös cél érdekében hajlandó volt gesztusokat tenni, kompromisszumokat, áldozatokat vállalni. Ezek a tárgyalások arról szóltak, hogy hogyan lehet egy új magyar köztársaságot fölépíteni, hogy hogyan lehet a nemzet érdekét a legjobban szolgálni. Hiszen ma Magyarországon legalább három típusú válság van, az egyik egy szociális válság, a másik egy gazdasági válság, a harmadik pedig egy demokratikus, jogállami válság. Mi ezekre a problémákra kerestük a tartalmi válaszokat, és ezekre a problémákra kerestük a formai válaszokat, hogy hogyan tudjuk elérni ezeket a célokat, hogy azok az elképzelések, amiket közösen kidolgoztunk, azok hogy nem maradnak csak egy íróasztalon vagy a polcon, hogy kapjuk meg a lehetőséget arra, hogy bizonyítsuk a magyar embereknek, hogy jobban lehet kormányozni, korszakváltás mentén lehet kormányozni ezt az országot. Önök előtt sem titok, hogy egy közös listáról, közös jelöltekről és közös miniszterelnök jelöltről tárgyaltunk az elmúlt napokban. Mai nap sikerült ezt a konstrukciót is véglegessé tenni, így megszületett az a megállapodás is a tartalmi megállapodáson túl, ami azt a győzelmi esélyt adja meg a demokratikus ellenzéknek, ami nélkülözhetetlen a nemzet sikere és jövője szempontjából. Közös jelöltként fogunk minden egyes jelöltre tekinteni, közösen fogunk értük velük kampányolni, mert ez fogja megadni a választási sikert és győzelmet. Természetesen ennek megfelelően a választókerületi jelöltekben is megállapodtunk, és az országos lista összeállításában és a miniszterelnök jelölt személyében is megállapodtunk. Én ebben köszönöm mindenkinek az együttműködését és támogatását és segítségét, és valóban azt gondolom, hogy a következő napokban, hetekben és hónapokban semmi más dolgunk nem lesz, mint hogy elmondjuk a választópolgároknak, hogy nekünk mi az ajánlatunk Magyarországnak, a magyar nemzetnek, hogy hogyan gondoljuk megoldani az ő problémájukat, hogyan lesz jólét, munkahely, tisztes fizetés, esélyegyenlőség és biztonság a része az összes magyar családnak a következő években, és hogyan tudjuk megszüntetni azt a korrupciót, ami átszövi a teljes állami apparátus, és ami intézményesítette ezt a mostani kormány tevékenysége kapcsán. Akkor két évvel ezelőtt visszatértem a politikába, talán emlékeznek rá, október 23-án a Milla színpadán, akkor azt mondtam, hogy Magyarországból ismét egy normális országot kell csinálnunk, de ahhoz, hogy ez meglegyen, hogy ez a korszakváltás megtörténjen, ahhoz először kormányváltásra van szükség, és ahhoz, hogy a kormányváltás létrejöhessen, annak meg elemi feltétele, hogy legyen összefogás. Ez az első szakasza a mi küldetésünknek, ami lezárult. A következő a kormányváltás, ami így most ismét lehetővé vált, és a következő szakasz pedig egy jó kormányzás, egy normális, európai, gyarapodó, modern, polgáriasodó Magyarország megteremtése. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, jó megállapodást kötöttünk, olyan megállapodást, amelyet jó szívvel lehet vállalni, amelynek a céljaiért teljes erővel lehet és érdemes dolgozni. És amilyen színes ez a demokratikus ellenzék, olyan színes ez a megállapodás, én ezt erényének gondolom. Mesterházi Attila kiváló vezetője lesz ennek a listának. Ebben az egy hétben, hol keményen, hol nagyon jól mediálva a vitát, az ő vezetésével jutottunk el a mai napig, és azt gondolom, hogy amilyen erényeket mutatott ebben az Attila ebben a folyamatban, ezek az erények a választók sokasságát fogják arról meggyőzni, hogy jó miniszterelnöke lesz az országnak. Természetesen ő lesz ennek a kampánynak az arca, és miközben a megállapodást létrehozó felek természetesen megőrzik a maguk politikai meggyőződését, mindegyikünk ezt annak az egy közös célnak fogja alárendelni, hogy Magyarországon kormányváltás legyen, és a következő miniszterelnököt, a lista vezetője, Mesterházi Attila
gondolkodjon majd. Azért vagyunk itt, mert mi vagyunk, akik képviseljük itt a liberális gondolatot. Azért vagyunk itt, hogy a szabadság szerető embereknek, mindazoknak, akik liberálisok ma Magyarországon, és tudjuk jól, hogy elég sokan vannak, legyen hová szavazniuk. Hogy jó szívvel ideálljanak, és támogassák ezt az összefogást. Azt az összefogást, amelyben természetes, hogy kompromisszumokat kell kötnünk, amiben meg kell egyeznünk egymással, lényeges és fontos kérdésekről. Ez magától értetődik. De a legfontosabb az, hogy újra legyen egy olyan Magyarország, újra legyen egy olyan hazánk, ami mellé oda tudunk állni jó szívvel, amire azt mondjuk, hogy nem kell félni benne, ahol újra a szabadság szerető embereknek, ahogy mondtam, politikai otthona van. És mi ezt az együttműködést szeretnénk most elősegíteni ezzel a megállapodással, az együttműködést a demokratikusan gondolkodó és a jogállami normákba, piacgazdaságban hívő emberek között. Azt, amit szövetségként az elmúlt hetekben tárgyalások útján elértünk, kérem, ezt hívják demokráciának. Önök sem egyformák, önök is különböző politikusokban, különböző politikákban hisznek, különböző kérdéseket támogatnak és elleneznek. Magyarországnak, a jelenlegi politikai kultúrának hitünk szerint jót tesz az, hogyha nem centrális erőtérben gondolkodik a miniszterelnök. Ha a fékek és ellensúlyok rendszere működik a demokráciában, ha minél több választópolgár véleménye figyelembe lesz véve a kormányzásnál, hogyha egy párt tudja a nyitottságát, a kompromisszumkészségét mutatni, és nem diktátumokat fogalmaz meg, még akkor sem, hogyha adott esetben egy kicsivel több támogatója van, mint a többi pártnak. Ez a demokrácia, és ez tud lenni az új magyar köztársaság alapja, ez tud hozni egy korszakváltást, és ez tud hozni egy új politikai kultúrát Magyarországnak, ami szükséges ahhoz, hogy társadalmi béke is legyen ebben az országban, és ne ekkora megosztottság.